Ha e szót hallom, magyarok, szűknek érzem német zekémet, keblemben tenger kavarog, és mintha a trombiták köszöntenének. A 19. század közepén olyan küzdelem zajlott Magyarországon, amelyre felfigyelt a világ. Szabadságharcunk kivívta távoli kontinensek népeinek tiszteletét is. Hogyan is zajlott ez a küzdelem a túlerővel szemben? Miért került a figyelem középpontjába? Kik alakították történelmünket? Milyen előzményei voltak ennek a harcnak? 1848 nyarának végére Európa szerte visszaszorították a szabadságküzdelmeket, leverték a forradalmakat. A bécsi udvar figyelme Magyarország felé fordult. Nem lehetett kétséges, a kormányzat el akarja törölni a magyar vívmányokat. Az uralkodó visszavonta az áprilisi törvények alapvető rendelkezéseit, a kormányzat nem tárgyalt a magyar küldöttségekkel. A had- és pénzügyminisztérium jogkörének visszavonása az uralkodó részéről lehetetlenné tette a békés megoldást. Szeptember 11-én Batthyány lemondott a miniszterelnökségről. Közben a nemzetiségekkel is kiéleződött a helyzet. A délvidéken szerb felkelés kezdődött, Jelasics Horváth Bán pedig semmilyen magyar kompromisszumot nem fogadott el. 1848. szeptember 11-én Jellasics horvát csapatokkal átlépte a határt. Császári hadak is biztosították támadását. Móga János Pákoznál állította meg a főváros ellen támadókat. Szeptember 29-én átesett a tűzkeresztségen az újoncokból álló magyar honvédsereg. A Bécs felé menekülő Horváth Bán üldözése válaszút elé állította a magyar vezetést. Átléphetik-e a határt? Mire Kossuth határozott fellépésére megindultak csapataink, az újabb bécsi forradalom is elbukott. Windischgrätz, Prága és Bécs után Svehátnál is győzött október 30-án. Új helyzet állt elő. Az országban polgárháború dúlt. A délvidék után Erdélyben robbant ki a nemzetiségi harc. A császári katonaság támogatta a román felkelést. Csak a székelyeknek köszönhető, hogy a román-osztrák csapatok nem jutottak ki az Alföldre. A fordulatot Bem József kinevezése hozta. A lengyel szabadságharcos tábornok 1849 márciusára kiverte az osztrákokat és a segítségükre érkező oroszokat. Az ország másik felén is támadás indult. 1848. december 2-án Ferenc József lépett trónra a címről lemondó 5. Ferdinánd helyett. Azonnal megindította Windischgrätzet a magyar főváros ellen. A magyar seregek hátráltak. Az élükön álló Görgei féltette csapatait a túlerőtől. Nehéz harcok után a felvidéken át eljutott a Tiszához, közben ütőképes haderőt hozott létre. A fővároshoz közeledő Windischgrätz elől az országgyűlés és a kormányzat Kossuth vezetésével Debrecenbe költözött. Pest és Buda az osztrákok élet. A Dembinszky vezette magyar fősereg februárban ütközött meg Kápolnánál az ellenséggel. A kétnapos ütközetből a magyar csapatok visszavonulásra kényszerültek. A csata elveszett, a háború még korán sem. Az osztrák hadvezér azt hitte, pontot tett a magyar ügy végére. A lázadó csordákat megsemmisítettem, üzente az uralkodónak. A hírre Ferenc József alkotmányt adott birodalmának. Eszerint Magyarország a centralizált birodalomba olvadt. A magyar válasz nem maradt el. Tavasszal a honvédsereg támadott. Áprilisban több nagy csatában is győztek a magyar csapatok. Windischgrätz serege nem semmisült meg, de kimenekült az országból. Magyarország visszaverte a második támadást. A katonai győzelmek mellett az uralkodónak adott politikai válasz a függetlenség kikiáltása és a trónfosztás volt. Az 1849. április 14-én elfogadott debreceni nyilatkozatban az államformáról még nem döntöttek. Ezért lett Kossuth kormányzó elnök, Szemere Bertalan pedig miniszterelnök. A győztes Görgei felszabadította Budát, és ezzel az egész országot is. Rövid időre. Ferenc József ebben a helyzetben a Szent Szövetség utolsó mencsvárához fordult, Első Miklós orosz cártól kért segítséget. Két irányból érkezett a túlerő, ezért a harmadik támadás legyőzhetetlennek bizonyult. Hiába volt a magyar csapatok összevonása, a két ellenség egyesülését nem lehetett megakadályozni. A reménytelen helyzetben Görgei a Kossuth-tól kapott főhatalommal élve a fegyverletétel mellett döntött. A honvéd hadak nem az osztrák Hajnaú, hanem az orosz Paszkijevics előtt tették le a fegyvert 1849. augusztus 13-án Világosnál. Petőfi Sándor, 15. március 1848. Magyar történet múzsája,
vésőd soká nyúgodott. Vedd föl azt, s örök tábládra vést föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink, míg egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint mink, 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok gondolatink szárnyai, nem vagytok már többé rabok, szétszabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncotok égető karikájában, kínosan sirattatok. Szabad sajtó, már ezentúl nem féltelek nemzetem. Szívedben a vér megindul, s éled a félholt tetem. Ott áll majd a krónikákban neved, pesti ifjúság, a hon a halál órában benned lelte orvosát. Míg az országgyűlés ott fenn, mint szokása régóta, csak beszélt nagy sikeretlen, itt megkondult az óra. Tetre, ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot, mit sajtónkra, e szentségre, istentelen kéz rakott. És ha jő a zsoldos ellen, majd bevárjuk, mit teszem, inkább szurony a szívekben, mint bilincs a kezeken. Föl a szabadság nevében, Pestnek elszánt ifjai, s lelkesülés szent dühében rohantunk hódítani. És kiállott volna ellen, ezren és ezren valánk, s minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mennydörgés volt az ezerek hangja, oda tört a sajtóhoz, és zárját lepattantotta. Nem elég, most föl Budára, ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célozott munkáiban. Fölmenénk az ős Budába, fölröpültünk, mint sasok, terhünktől a vénhegy lába majdnem összeroskadott. A rabírót oly örömmel s diadallal hoztuk el, amin őt ez az öreg hely Mátyás alatt ünnepel. Magyar történet múzsája, vésd ezeket kövedre, az utóvilág tudtára ottan álljon örökre. S te, szívem, ha hozzád férne, hogy kevély légy, lehetnél, e hős ifjúság vezére voltam-e nagy tetteknél. Egy ilyen nap vezérsége, s díjazva van az élet, Napóleon dicsősége, te veled sem cserélek. Nem beszél az a német? Mit nem beszél az a német, az Isten nyila ütné meg? Azt követeli a svábság, fizessük az adósságát. Ha csináltad, fizesd is ki, ha a nyelved öltöd is ki, ha meggebetsz is beléje, bugatta himpellére. Ha pedig le nem fizetünk, azt mondja, hogy jaj, mi nekünk! Háborút küld a magyarra, országunkat elfoglaljam. Foglalod a kurva nyádat, de nem ám a mi hazánkat. Hadat nekünk ők izennek, kik egy nyúrra heten mennek. Lassan, német, húzd meg magad, könnyen emberedre akadsz. Ha el nem férsz a bőrödbe, majd kihúzunk mi belőle. Itt voltatok csókolózni? Mostan jöttök hadakozni? Jól van hát, jól van, jöjjetek, majd elválik, kibánja meg. Azt a jó tanácsot adom, jöjjetek nagy falábakon, hogy hosszúkat léphessetek, mert megkergetünk bennetek. Fegyverre nem is méltatunk, mint a kutyát kibotozunk. Úgy kiverünk, jobban se kell, még a pipánk sem alszik el. Földön is harag, az égen is harag, kifolyt piros vér és piros napsugarak. A lemenő nap oly vad, bíborban ragyog, előre katonák, előre magyarok!
A vén zászló tartó. Fut Bécs felé Jellacsics, a gyáva! Seregének seregünk nyomába, megrémülve fut a magyar hadtól. Magyar hadban egy vén zászló tartó. Ki az a vén zászló tartó ottan, olyan tüzes lelki állapotban? Szemem rajta kevélyen mereng el. Az én apám az az öreg ember. Az én apám-e vén zászló tartó. Vészben ahol? Elhatott a nagyszó, elhatott kórágyához, fülébe, s mankó helyett zászlót vett kezébe. Vállait egy kínos életgondja, betegség, és 58 év nyomja, s ő feledve minden baját, búját, ifjak közé hadibajtársul állt. S kit eddig az asztaltól az ágyba alig-alig bírt elvinni lába, ellenséget üz mostan serényen, ifjúsága régi erejé. Mi vitte őt háború zajába? Hiszen neki nincsen gazdagság, amit féltene. Mit védnie kéne, hogy ne jusson ellenség kezére. Annyi földet sem mondhat övének, melyben egykor koporsója fér meg. És mégis, mégis viszi lobogóját azok előtt, kik a hazátóják. Épp azért ment, mert semmivel sem bír. Küzd a gazdag, de nem a hazáért, védi az a maga gazdaságát. Csak a szegény szereti hazáját. Édesapám, én voltam te néked ekkoráig a te büszkeséged. Fordult a sor, megfordult végképpen, te vagy mostan az én büszkeségem. Érdemes vagy a cserkoszorúra. Alig várom, hogy lássalak újra, s megcsókoljam örömtől reszketve kezedet, mely a szent zászlót vitte. És a többé nem látnálak téged. Látni fogom fényes dicsőséget. Könnyem leszen sírodnak harmatja, s híred a nap, mely azt fölszárítja. Azért villámlik a kardja, mert égő szívéhez nagyon közel tartja. Innen a huszárnak minden karcsapása, a tüzes mennykőnek egy mestervágása. Egy szíve, egy hazája, felhőt szánt a szabjája. Egy szíve, egy hazája, lángot fúj baripája. Az erdélyi hadsereg. Mi ne győznénk, hisz be ma vezérünk, a szabadság régi bajnoka. Bosszú álló fénnyel jár előttünk Osztrolenka véres csillaga. Ott megy ő, az ősz vezér, szakálla, mint egy fehér zászló lengedez, a kivívott diadal utáni békességnek a jelképe ez. Ott megy ő, a vén vezér, utána a hazának ifjúsága mi, így kísérik a vén zivatart a tengerek szilaj hullámai. Két nemzet van egyesülve bennünk, s mi két nemzet, a lengyel s magyar. Van-e sors, amely hatalmasabb, mint e két nemzet, ha egy célt akar? Egy a célunk, a közös bilincset összetörni, melyet hordozánk, s összetörjük, esküszünk piros, mély sebeidre, megcsúfolt hazánk. Küld elénk, te koronás haramja, légiónként bérszolgáidat, hogy számodra innen a pokolba holttestökből építsünk hidat. Mi ne győznénk, hisz be ma vezérünk, a szabadság régi bajnoka. Bosszú álló fénnyel jár előttünk, Osztrolenka véres csillaga. Essem el én a harc mezején.
az ifjú ívér kis szívemből. S ha ajkam örömteli végszav az endül, hadd nyelje el azt az acélű szörej, a trombita hangja, az ágyú dörej. S hol testemen át fújó baribák, száguljanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engemet összetiporva, ott szedjék össze elszórt csontomat. Ha jön majd a nagy temetési nap, hol ünnepélyes lassú gyászzenével és fátyolos zászlók kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják. Érted? Petőfi Sándor, Európa csendes, újra csendes. Európa csendes, újra csendes. Elzúgtak forradalmai. Szégyenre áll. Lecsendesült, és szabadságát nem vívta ki. Magára hagyták. Egymagára a gyáva népek a magyart. Lánc sörg minden kézen, csupán a magyar kezében cseng a kard. De hát kétségbe kell leesnünk, hát búsuljunk-e emiatt? Ellenkezőleg, ohon, inkább ez légyen, ami lelket ad. Emelje ez föl lelkeinket, hogy mi vagyunk a lámpafény, mely amidőn a többi alszik, ég a sötétség éjjelén. Ha a mi fényünk nem lobogna a véghetetlen éjjen át, azt gondolhatnák fönn az égben, hogy elenyészett a világ. Tekints ránk, tekints szabadság! Ismerd meg most a népedet, midőn más könnyet sem mer adni, mi vérrel áldozunk neked. Vagy kell-e még több, hogy áldásod nem érdemetlen szálljon ránk? E hűtlen korban mi utolsó, egyetlen híveid valánk. Kopja fák állnak a nyerges tetőn, halkan történelmet súgnak ők. Magyar ember, amikor arra jársz, érdelj le és mondj el egy imád! Egy ősi törvény lángol a testben, nem értik máshol, csak Erdélybe. Meg ne add magad, ne légy gyáva, s több a székely, mint a szálfa. Egy ősi törvény lángol a testben, nem értik máshol, csak Erdélybe. Meg ne add magad, ne légy gyáva, s több a székely, mint a szálfa. Szörnyű idő. Szörnyű idő, szörnyű idő, s a szörnyűség mindegyre nő. Talán az ég megesküvék, hogy a magyart kiírtja. Minden tagunkból vérezünk, hogyis ne, villog ellenünk a fél világnak kardja. És ott elől a háború csak a kisebb baj. Szomorúbb mi hátul áll, a dökhalál. Bekijutott a részed Isten csapásiból, ó hon. Folyvást arat határidon két kézzel az enyészet. Egy szálig elveszünk-e mi? Vagy fog maradni valaki, leírnie vad fekete időket a világnak?
s ha lesz ember, ki megmarad, el tudja egy gyász dolgokat beszélni, mint Valának, s ha elbeszéli úgy, amint megértük ezeket mi mind, akad-e majd ki ennyi bajt, higgyen, hogy ez történet, és e beszédet nem veszi egy őrült, rémülésteli, zavart ész meséjének? Pacsirta szót hallok megint. Pacsirta szót hallok megint, egészen elfeledtem már. Dalolj tavasznak hírmondója te, dalolj te kedves kis madár. Ó Istenem, mi jól esik a harci zaj után e dal. Miként ha bérci hűs patak fürözt égő sebet hullámival. Dalolj, dalolj kedves madár, eszembe hozzák-e dalok, hogy nem csak gyilkos eszköz, katona, egyszer s mint költő is vagyok. Eszembe jut dalodról a költészet és a szerelem. Az a sok jó, mit a két istennő tett, és még tenni fog velem. Emlékezet s remény, ez a két rózsafa ismét virít dalodra, és lehajtja mámoros lelkem fölé szép lombjait. És álmodom, és álmaim oly kedvesek, oly édesek. Te rólad álmodom, hív angyalom, kit olyan híven szeretek, ki lelkem üdvössége vagy, kit Istentől azért nyerék, hogy megmutassa, hogy nem oda fönn, de lenn a földön van az ég. Dalolj, pacsirta, hangjait kikeltik a virágokat. Szívem mély puszta volt, és benne már milyen sok szép virág fakad. Lelkesít, hogy nagyjá légy megint, bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre festett jelzést mi csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld, a hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, múltunk és jövőnk. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet ölt, így lesz ez örökké. Mennyi érzelem és szenvedély, mely a téli fagyban is visszatér. Mindig új tavaszt vár és jót remél, hogy fel ne add, hogy ég. Gyűlölet a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát.
már csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre festett jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld, a hömpölgő folyó, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, múltunk és jövünk. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet öl. És a gyermeket azt kérdezni, miért vagy büszke rá, hogy miért szebb e táj bárminél. Taníts meg neki holdköltőink énekét, hogy miért él bennünk a hűség a síron túl is még. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld, a hömpölgő folyó, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, múltunk és jövünk. Minden hozzáfűz, álma bennünk testet öl. Jöhet ezer új barát, sose keres új hazát.